A Zsoltárok könyve, első könyv, 16. rész. Isten fiai, a legszebb örökség. Dávid bizonyság tétele. Tarts meg engem, Istenem, mert hozzád menekültem. Ezt mondom az Úrnak. Te vagy az én Uram, rajtad kívül nincs, ami jó nekem. A szentekben, akik a földön élnek, és a dicsőségesekben telik minden kedvem. Sok fájdalmuk lesz azoknak, akik máshoz csatlakoznak nem mutatok be nekik vérrel kevert italáldozatot, még nevüket sem veszem ajkamra. Uram, te vagy osztályrészem és poharam, te tartott kezedben sorsomat. Osztályrészem kies helyre esett, örökségem nagyon tetszik nekem. Áldom az urat, mert tanácsot ad nekem, még éjszaka is figyelmeztet bensőm. Az úra tekintek szüntelen, nem tántorodom meg, mert a jobbomon van. Ezért örül a szívem, és újong a lelkem, testem is biztonságban van. Mert nem hagysz engem a holtak hazájában, nem engeded, hogy híved leszálljon a sírba. Megismerteted velem az életútját, teljes öröm van te nálad, örökké tart a gyönyörűség jobbodon.